First things first, if you are watching this video and you don't speak Hungarian, please turn on the subtitles before proceeding. What you're about to watch is the story of how thousands of fans were promised a localized version of Dungeons & Dragons, and the small publishing company who were contracted to make it happen were left behind by the conflict between Wizard of the Coast and Gale Force 9. I am an independent content creator who makes informational videos about role-playing games in the Hungarian language, and I'm in no way affiliated with any parties mentioned within this video. So, let's go on with my usual intro. Sziasztok, Kildár vagyok, és beszélgessünk az 5. kiadású Dungeons & Dragons magyar nyelvű fordításának történetéről. ...2022. április 21-én a Tuan kiadó, a magyar fordítással és terjesztéssel megbízott vállalat bejelentette, hogy a jelen helyzetben fennálló jogi problémák miatt képtelenek belátható időn belül megjelentetni a D&D 5 magyar kiadását, és ezzel az összes előrendelést lemondják és az árát visszatérítik. A folyamat, ami ide vezetett, hosszas és igen szomorú, és úgy gondoltam, nem hagyhatom szó nélkül, szóval ebben a videóban szeretném egyfajta nekrológként összefoglalni azokat a dolgokat, amik idáig vezettek, főleg, hogy a témában annyi félreértelmezést és pletykát látok azoktól is, akik egy egyszerű kereséssel tudnák ezt ellenőrizni, hogy úgy gondolom, jó, ha mindez megvan egy helyen. A videóhoz angol felirat is elérhető, hogy minél többen értesülhessenek a történetünkről, hát ha talán eljut valakihez, aki közben tud járni az érdekünkben. Minden, amit a videóban elmondok, nyilvános, Facebookon vagy Google kereséssel megtalálható információkon alapul, nem vagyok benfentes semmilyen szinten, és igyekszem a spekulációt is minimálisra szorítani, ahol olyan információról beszélek, amit nem sikerült megerősíteni, ott külön jelezni fogom. Nos, ahhoz, hogy ezt az egészet megértsük, nagyjából 2,5 évet kell visszamennünk az időben, ugyanis a nagyközönség 2019. október 29-én kapott hírt először a Tuan kiadó Facebook oldalán arról, hogy egy nyár eleje óta tartó egyeztetési folyamat eredményeképpen sikerült leszerződniük a Dungeons & Dragons 5. kiadásának magyar nyelv megjelentetésére. A hírt a hazai szerepjátékos közösség, akik a különféle Facebook csoportokban tett önbevallásos felmérések alapján eleve igen nagy részt eleve a játékrajongói voltak, osztatlan lelkesedéssel fogadta, és 2020. június 13-án meg is nyílt az előrendelés a kezdőkészletre és a játékosok kézikönyvére. A publikált tervek értelmében elsőnek a szerződésben foglaltak szerint a kezdőkészlet, majd a 3 alapkönyv megjelenését ígérték még 2020-ra, ezt pedig afféle közönségszavazásos alapon a népszerű, illetve fontos kiegészítők követik majd. Ekkor még úgy tűnt, minden a tervek szerint halad, 2020. augusztus 27-én megnyílt az előrendelés a Szörnyek kézikönyvére is, valamint kaptunk egy ígéretet arra, hogy a Kalandmesterek könyve még idén várható, szeptember 16-án pedig postára kerültek a kezdőkészletek, melyek eladásai, illetve az egyéb eladott előrendelések a kiíró bevallása szerint minden várakozásokat többszörösen felülmúlták. Néhány nappal később, szeptember 21-én kikerült egy interjú Massár Mátyással, a fordítás projektvezetőjével a Taverna YouTube csatornájára, amihez a linket a sarokban megtaláljátok. Itt fényderült néhány részletére a fordítási folyamatnak, amik egy nagyon biztató képet festettek elénk. Pusztán a tényekre szorítkozva, a kiadó alkalmazott fordítóit a nagyjából egy tucatnyi tapasztalt rajongókból álló úgymond bölcsek köre támogatta, akik teljesen önkéntes alapon működtek közre az egyes kifejezések, fordulatok, fogalmak optimális magyar megfelelőnek megtalálásában és az általános hibakeresésben, valamint a Wizard of the Coast nagyon szigorú megkötéseket támasztott a papírra, nyomástechnikára és annak minőségére, sőt, rendkívül precízen ellenőrzött minden elkészült anyagot, szerkesztési és tördelési szempontból is, ha valahol a bekezdések vagy a mondatok száma nem stimmelt, arra minden egyes alkalommal rákérdeztek. Ez elsőre értelmetlenül szigorúnak tűnik, azonban visszagondolva arra, hogy a 2000-es évek elején magyarul a Delta Vision kiadó gondozás megjelent 3. kiadású D&D mennyire hemzsegett a fordítási hibáktól, amik konkrétan alapszabályokat értelmeztek át. Például egy oszloppal el volt csúszva a magas főjellemzőből származó extra varázslatrekeszek számát mutató táblázat, vagy hogy a papiszférek adta különleges képességek teljesen kimaradtak, esetleg az, hogy az egységes fogalomkészlet annyira nem volt meg, hogy ismertem olyat, aki csak utólag tudta meg, hogy a kalandor és a tolvaj nem két különböző kaszt, hanem ugyanúgy a rogue kasztot akarják máshogy fordítva. Szóval ezekre visszagondolva, én örömtelének tartom ezt a szintű alaposságot, ami mindkét oldalról belement. A másik, ami inkább spekuláció, hogy ennek a szigornak a Wizards oldalról rövidebb időtávlatbeli oka is lehet, mégpedig a koreai kiadás, ami a TRPG Club nevű cég gondozásában jelent meg 2019-ben, és történetéről egy Reddit posztban olvashatunk, amit linkeltem a videó leírásában. Innen leginkább azt tudhatjuk meg, hogy rossz minőségű és nyelvezeti fordítást kaptak, gyakran értelmetlen nyelvezettel és mondatokkal, a gyenge minőségű nyomás miatt sok oldal egyenesen olvashatatlan volt, és sokan eleve sérülten, rossz állapotban kapták meg a könyveiket, a cég pedig ezután elérhetetlenné vált. Ezek fényében érthető, hogy miért szeretnék a továbbiakban rövidebbre fogni a gyeplőt.
Nos, a fekete leves ezután jön. Szeptember 24-én egy bejegyzés jelent meg a Tuan Facebook oldalán, mely szerint a Wizardsnál pár hete elakadtak az anyagok az engedélyeztetés és az ellenőrzés utolsó körében az elmúlt hetekben, és a Gale Force 9, az európai disztribúciót és lokalizációt felügyelő cég is az illetékes kollégájuk válaszára vár. Ez ugye azért fontos, mert a Tuan szerződéses partnere közvetlenül a Gale Force 9, a tényleges termékekre viszont minden esetben a Wizardsnak is rá kell mondania az áment, mielőtt nyomdába kerülhet. A következő bejegyzés szeptember 29-én jelent meg, amikor is bejelentették, hogy november 30-ra csúsznak a megjelenések, ekkor vigazdió kaptunk egy kis bepillantási lehetőséget a nyomdakész anyagokba, hogy mégis hogy fog kinézni, és hát a későbbieket ismerve ez csak extra szívfájdítás volt. November 7-én a Tuan csak egy rövid üzenettel jelentkezett, mely szerint a nagy tengerparti varázslók hallgatnak, ebből a rajongók tudhatták, hogy még mindig nem kaptak választ, azonban november 17-én a nemzetközi sajtót is bejárta a válasz mindenki kérdésére, hogy amúgy miért történik mindez. Ekkor adta be ugyanis a Gale Force 9 a bírósági keresetét, melyben a Wizardsot szerződésszegéssel, illetve rossz hiszemű üzletvitellel vádolja meg. A vád értelmében a Wizards meg akart rövidíteni 2021. december 31-ig szóló szerződésüket, mely lehetővé teszi a Gale Force 9-nak, hogy az európai piacon fordításokat készítsen és terjesszen, mivel a GF9 nem kívánta idő alatt bontani a szerződést, a Wizards nyomásgyakorlásul elkezdte visszatartani a jóváhagyásokat ezekre a termékekre, mely amúgy 11 ország 30 termékét érintette, a per alapja pedig konkrétan ez volt, hogy ez a fajta nyomásgyakorlás a szerződés megszegésének tekinthető. Válaszul a Wizards saját hivatkozási alapjául a korábban említett korai kiadást jelölte meg, illetve egy másik történetre a GF9 egyik francia alvállalkozója a Black Book Editions által megjelentetett Heroes and Dragonsra hivatkozott, mint amúgy szerintük jogsértő tartalom, ami szintén önmagában egy érdekes történet, linkeltem a cikket a videó leírásában. Ezután sok minden minket érintő dolog nem történt, november 22-én a Tuan egy reménykedő bejegyzésben közölte, hogy megpróbálják egy háromoldalú egyeztetés során feloldani a padhelyzetet, és pár héten belül igyekeznek megegyezni az érdekelt felekkel. Fontos részlet, hogy már ekkor is részletesen ismertették a rajongókkal az előrendelés lemondásának a pontos módját, de a rajongók túlnyomó része annyira kitartott amellett, hogy a kedvenc játékát anyanyelven megkaphassa, hogy a végsőkig kitartottak az előrendelés mellett. Az anyagok a 3 alapkönyvre ekkor nyomdakészek voltak, gyakorlatilag tényleg csak egy zöld lámpára várt mindenki. A következő jelentős mérföldkő 2021. február 10-én érkezett, szintén a nemzetközi sajtóban, mely alapján egy GF9 és a Wizards peren kívül egyezett meg a szerződés folytatásáról, azonban ez közel sem hozta azt, amit reméltünk tőle. A Tuan egy április 22. bejegyzése alapján mind a Wizards, mind a GF9 eszközölte velük, hogy elindult az új engedélyeztetési folyamat, azonban erről addig nem kaptak semmi érdemi információt. Próbálták elérni a partnerei képviselőit telefonon, e-mailben és egyéb különféle módokon is, azonban egészen júniusig kellett várniuk bármiféle válaszra. 2021. június 19-én tájékoztatták a rajongókat a GF9 válaszáról, mely szerint a Wizards nem kommunikál velük a fordításokról, és 4 nyelven történő kiadást, mely között persze nincs a magyar, saját kézbe vett. Ezután a Tuan megpróbálta közvetlenül a Wizards-zal felvenni a kapcsolatot, akik semmilyen hivatalos válaszra nem méltatták őket, szeptember 10-én tudtak tájékoztatni egy nem hivatalos válaszról, mely szerint a szerződés decemberi lejártáig semmilyen lépést nem fognak tenni, hogy ne szolgáltassanak jogalapot a GF9-nak a perekben. 2021. október 6-án a Wizards of the Coast bejelenti a saját kezelésében megjelenő 4 fordítást, német, francia, spanyol és portugál. A nemzetközi közönség ekkor szembesülhetett először a Release the Hungarian 5e PHB hashtaggel, amivel a magyar rajongók 100-an járasztották el a bejelentés kommentmezőit. Én magam is csatlakoztam ehhez a hashtaghez egy hosszabb magyarázattal azoknak, akik nem értették, hogy mindez miért történik. Nem azt követeljük a Wizardstól, hogy csináljanak egy magyar kiadást, hanem azt, hogy fogadjanak el egy könyvet, ami már nyomdakész. Úgy gondolom, ez az egész elég jó példázta a csalódott rajongók puszta mennyiségét, összetartását is annak ellenére, hogy sok eredménye nem lett egy nem hivatalos válaszon kívül, mely szerint ne gondoljuk, hogy ezzel a spammeléssel bármit elérhetünk. Valóban nem is történt semmi előrelépés, a Wizards és a GF9 szerződése december végén lejárt, a Tuan képviselői pedig megkezdték az egyeztetést a Wizardsszal, amiről nem voltak túl bíztatóak a hírek. Február 1-én kaptunk egy újabb bejegyzést, mely szerint leginkább túráztatják őket a Wizards különböző részlegei között, túlterheltségre vagy koronavírusra hivatkozva, és a már megjelent kezdőkészletre leadott gyártási megkeresésre sem kaptak érdemi választ. Ekkor március közepét tűzték ki határidőnek, amíg hajlandóak várni, ami be is következett. A március 31-i bejegyzésben azt közölték, hogy 2 héten belül pozitív válasz hiányában kénytelenek lesznek jogi lépéseket tenni a helyzet feloldására, mivel egyik szerződéses partner sem hajlandó kommunikálni velük. Ezzel értünk el a mai napig, amivel a videó elején nyitottam, és itt térjünk át a saját véleményemre a dologról. A magyar piac nagyjából 5000 játékosa, lehet, hogy apró pénz olyan cégeknek, akik több 10 millió kiadványt értékesítenek, de az 5000 játékos, az ha belegondoltok, az 1000 csapatnyi játékos, 1000 kampány, 1000 történet, 1000 világ, és a Wizards of the Coast őket hagyja cserben.
Nehezemre esik elhinni, amikor egy nagy cég azt mondja, hogy fontosak nekik a játékosok, miközben egy városnyi játékost húz le a lefolyón, és emellett pedig keresztülgázol egy kis cégen, akik lelkismeretes munkát fektettek abba, hogy a lehető legjobb minőségben tehessék ezzel az 5000 játékos elé a kedvenc játékukat a saját anyanyelvükön. Persze, van rengeteg alternatíva, de többségünknek, köztük nekem is, okkal ez a kedvencünk. Persze mondhatjuk, hogy ez az élet, engedjük el, de a Tuan évek munkáját tette ebbe, és a rajongók is éveket vártak erre. Persze lehetne mondani, hogy akkor adjunk ki valami más magyarul, de az a helyzet, hogy én ismerek elég sok D&D 5 alternatívát, és arra, amire én a D&D 5-öt szeretném használni, arra mindegyikük rosszabb. Akik nézik a videóimat, tudják, hogy nem szoktam ezt kérni a nézőktől, de most azt kérem tőletek, hogy osszátok meg ezt a videót minden lehetséges felületen, hogy minél többekhez eljusson, abban az apró reményben, hogy hát ha olyas valaki elé kerül, aki tud tenni valamit az ügyünkért. Nem fűzök hozzá sok reményt, egy kicsit talán ennek a történetnek az elbúcsúztatására is készítettem ezt a videót, de ha valamit megtanított nekem a Dungeons & Dragons, az az, hogy a legváratlanabb helyekről és pillanatokban bukkalhatnak fel hősök a világ megmentésére. Nekem ez a játék rengeteget adott, és továbbra is a kedvencemnek tartom, viszont nem amiatt, ahogy a jogtulajdonosabb bánik a kisebbségbe levő rajongóival, de ez talán még fordulhat jobbra. Köszönöm a figyelmet, jó játékot és üzlet legközelebb!